Most nemzetközi emléknapon, de még a holokauszt magyarországi emléknapja még előttünk van. És ennek kapcsán fogunk most beszélgetni a Kazán István Kamara Színház előadásairól, több előadásáról. Kovács Molnár Józsefet köszöntöm, színművészt, és jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, és Rosenfeld Dánielt, a Kazán István Kamara Színház kulturális menedzserét. Hát akkor hogyan is kezdjük? Danikám, légy szíves, segítsél a nézőknek abban, hogy mikor lesznek előadások. Miért is fontos, már megint miért fontos, hogy ti ezzel foglalkoztok, hol lesznek az előadások? Először is jó reggelt kívánok, Shalom mindenkinek, Bokertól. Jól mondtad, ugye a Holokauszt Magyarországi Emléknapja alkalmából fogunk megemlékezni a mártírokra, 6 millióra, köztük a 1,5 millió gyerekre, csecsemőre, és nem utolsó sorban a 600 000 Magyarországról eldeportált mártírokra. A különlegessége az lesz, hogy most újfent, immár harmadik alkalommal kapunk lehetőséget, hogy vendégjátékként bemutassuk ezeket a különleges egyedülálló darabokat a Nemzeti Színházban. Mégpedig április 15-én, délután 15 órától lesz látható az Auschwitz-i napló, amelyet kedves kolléga, színész kolléga Kovács Molnár József fog reprezentálni, amiről majd ő mesél, hogy mi ez a darab, hogyan néz ki, és hogy miért érdekes. Majd ezt követően 16 órától az Avinu együttes fog játszani, jó magam énekelni fogok néhány zsidó liturgikus dalt, magyar zsidó örökzöld slágereket, népdalokat, és itt megemlíteném gyorsan a tagok nevét. Asztalos Rita, zongoraművész, Horváth József, hegedűművész, Juhász Gergely, klarinétművész, és Dési Tamás pedig, aki a dobon fog játszani. Ezt követően... Dobon fog játszani? Igen, dob, illetve lesz egy kis érdekessége, mert hogy egy kis duettezés is lesz. Mert Dési Tamásról tudni, hogy ő is kántor. Így van, azért mondom, hogy énekel is velem, úgyhogy két kántor egy helyen, egy színpadon. És igazából ez egy kis oldásként fog segíteni a nehéz darab után, majd pedig egy kis szünetet követően 18 órától lesz látható Dombrádi Alina színművész szereplésében, ugye a Kislanya Pokolban című holokauszt monodráma. Természetesen mind a két monodrámát Kriszt László dramaturg rendező adaptált a színpadra Sárdi Mária holokauszt túlélő könyve alapján. És másnap pedig a Rumbach utcai zsinagógában, másképpen, ahogy szokták volt mondani, az Együttélés házában, ott kerül bemutatásra szintén az Auschwitz-i napló, április 16-án, az emléknapnak a tényleges napján, 17 órától. Azért az Együttélés házában, mert nem zsinagógai funkcióban kerül bemutatásra a darab, hanem egy kulturális térben, ha lehet ezt mondani. Ami a Rumbachban van, de nem csak zsinagógaként üzemel. Milyen volt a Nemzetiben játszani már eddig is? Hát nagyon jó volt. Hát az ember rettenetesen izgul, azért az mégiscsak a Nemzeti Színház. És talán, ha mondhatom így, a legnehezebb dologgal van ott egy monodrámával. De jó. Ahol sikerült. Nincsen más, ott csak és kizárólag te vagy a színpadon, és veled szemben a nézők. Így van. Hát nagyon nagy élmény volt, egy meghatározó élmény az én karrieremben, ha mondhatom, úgyhogy eljutottunk idáig. Nagyon szerették a darabot, szerencsém volt, mert összeszedtem magam, és túlléptem az izgalmon, és akkor sikerült úgy megcsinálni, ahogy szerettem volna. Hogy... Tényleg? Bocsánat, ezt megkérdezem. A nézőközönség mindenütt ugyanolyan? Vagy a Nemzetiben egy kicsit más a közönség, mint mondjuk amikor a fészekbe léptek? Ez attól is függ, hogy játszol, hogy sikerül. Mert vannak jobban sikerült előadások, vannak kevésbé sikerültek, de általánosságban erre nagyon hasonlóan reagálnak. Én úgy vettem észre, hogy amikor jól sikerült, hál' Istennek a Nemzetiben is így volt, hogy egy nagy csönd volt a végén. Tehát hosszú ideig ezt akartam kérdezni, hogy ugye nem úgy van vége a darabnak, hogy elhangzik az utolsó mondat. Tudja a nézőközönség, hogy most itt a darab végén, és akkor azonnal tapsjál,
hanem kell, milyen sokáig tart ez a csend? Nem tudom, nekem nagyon sokáig, és akkor azt mondják, hogy mondjuk körülbelül mondjuk, hogy fél perc vagy egy perc, te meg egy olyan, most kis túlzásán 5 percnek éled meg. De ez egy jó érzésem. Érződik felőlük. Tehát az atmoszférából érződik, hogy most ez átment. Tehát amiről ez szól, amiért ezt elővettük, amiért ezt megcsináltuk, az megtörtént, és jó helyre került. Az is érdekel, még mindjárt adom a szót a Daninak, hogy tudsz arról, hogy más színészek is megnézték a darabot? Tehát, hogy nem csak a nézők ülnek be, hanem mondjuk a nemzeti színművészei is? Én nem tudom, meg én ezzel igen, én ilyenkor ezzel nem próbálok nem foglalkozni. Úristen, ki van ott, mert az elviszi az ember. Visszajelzések. Utána? Nem. Azt tudom, hogy a nemzetiből megnézték. Azt tudom, hogy egy jó páran megnézték, de meg jó véleménye voltak róla. Azért is hívják vissza. Azért is hívták vissza, ez november 18-án volt. Igen. És akkor ez nagy örömömre szolgált az, amikor Dani meg a Laci mondta, hogy akkor hát megyünk vissza a nemzetibe áprilisba. Ez fontos. Akkor az ember ugyanúgy örül, és ugyanúgy megijed természetesen, de nagyon várom. A kulturális menedzsernek mennyi munkájába kerül még ezt elintézi? Sok, nagyon sok. De ami ennél is fontosabb, visszacsatolva itt a közönségre, a mostani alkalom is azért is rendhagyó lesz, mert több száz fiatal sportoló fogja megtekinteni, diákok, felnőttek fogják megtekinteni ezt a 3 részből álló emlékműsort. Vagy ugye kérdezted, hogy milyen volt maga az élmény, mit vittek magukkal a gyerekek. Hétfőn voltunk például Nyíregyházán, ott adtuk elő újból a Kisnápokolban monodrámát, és ugye általában mi jellemző a gyerekekre, hogy először még viháncolnak, akár ugye a József monodrámájánál, vagy akár a Dobrádi Alina monodrámájánál, és egy 5 perc vagy 10 perc után teljes síri csönd lesz, és még a tanárok, akik eljöttek, ugye az oktatók, még azok is ledöbbentek, hogy hát ez a korosztály nem az a jellemző rájuk, hogy végig csöndben vannak. És az egyik szlogán, amit szoktunk mondani, hogy ha nem úgy megy ki a teremből, mint ahogy bejött, az már szinte egy teljes siker számunkra. Hiszen olyan élményt vihetnek magukkal ezáltal, egy olyan aspektusból, egy olyan szemléletből közelítik meg, illetve közelítjük mi meg a holokausztot, amit máshol nem kapnak meg. És nekünk ez a célunk, hogy a felnövekvő generáció és a fiatalok igenis vigyék magukkal ezt az élményt, és a másik cél pedig az, hogy az egymás elleni gyűlöletet, az újra fellángoló antiszemitizmust, vagy cigány ellenséget, vagy akár keresztény ellenséget ezekkel a kulturális darabokkal ellensúlyozzuk. És ott a munkánk az, mint hogy a rendező úrnak rengeteget próbált ugye a színészekkel, nem azért, mert hogy szükségük van rá, csak hogy... Szükség van rá, erre mindig szükség van, mindig jó új színek előkerülnek, mélyíteni lehet, akár technikai dolgokon lehet változtatni, hogy még jobban kifejezze azt, amit csinálunk. Ez mindig jó. És aztán ugye nyilván a helyszínek kiválasztása, vagy hogyha ugye felkérnek minket, menjünk valahova, akkor ott néha nyilván beleütközünk olyan problémákba, hogy több lépcsős a terem, vagy a világítás, vagy a hanggal esetleg probléma lehet, és akkor nyilván ezt nekünk nagyon gyorsan, vagy jó magamnak koordinálni kell, és alternatív megoldást találni. Ez egy örök kérdés, a játszóhely kérdése, hogy meddig jó, egyáltalán jó-e állandóan albérletben lenni? Nyilván nem jó. Nem. Kérdezzük meg valakit, aki albérletben él. Bocsánat, tehát ez lehetőségtől is függ Európának természetesen. Számos részén az emberek jelentős része bérli a lakást. Igen, hát például Izraelben is olyan drága, igen, hogy nem persze, lehet meg. tehát azért kérdezem, hogy nem, hát mi nagyon hálásak volnánk, hogyha tudom, hogy mire akarsz kiukadni ilyen zsidósan. Hát, hogy mi hálásak lennénk azért, hogyha végre nem csak az értéket látnák bennünk, és azt az értékelbíróságot, amit mi képviselünk,
hanem lássák már azok a jövendőbeli vagy leendő támogatóink, akik még több kultúrát szeretnének, viszont ahhoz, hogy megvalósítsuk, ugye ez a fegyverparipa és minden más eszköz, tényleg nekünk szükségünk lenne egy fix állandó helyre, úgyhogy... Reméljük, majd eljön az is. Azt mondjátok meg, hogy megfér egymás mellett, akkor ezek szerint többféle zsidó játszóhely egymás mellett Magyarországon. Csak Budapestet nézem, ott van a Gólem, ott van mellett a Csányőr, a Goldmark teremben is vannak időnként eladások, ti is csináltok számosat, tehát hogy elegendő ez? Vagy sok? Vagy kellene még? Hát azt gondolom, hogy kelleni szerintem nem kell, mert eléggé beterítjük a piacot. De tény és való, hogy az előzőek felsoroltaknak, ugye azoknak a színházaknak vagy játszótereknek, azoknak van fix büdzséjük, van fix szervezeti működésük, de sajnos a színháznak nincs, és hogy ezen dolgozunk, hogy végre mi is a méltó helyet megkaphassuk, és ne csak a kész terméket lássa a közönség, hanem azt a küzdetet, ami mögötte van, hiszen ugye szokta volt mondani a rendező úr, László, hogy a darab nem csak úgy születik meg, hogy akkor oda visszük, hanem annak kell rengeteg próbahely, próbaidő, felkészülés, a kellékeket át kell vinni A-ból B-be, és az is mind költség. És hát abban reménykedünk, hogy kapunk végre akár önkormányzattól, vagy akár valamelyik nagy zsidó szervezettől, vagy akár nem zsidó szervezettől, tehát nagyon nem vagyunk válogatósak. Tehát, hogy játszóhelyet. Nem is szabad. Jó, akkor nézzük, tehát május, kedves József, mikor? Április. Április 15-én Április 15-én a Nemzeti Színházban. 15 órától. 3 előadást láthatnak, ugye egyfelől az Auschwitz-i naplót, aztán ugye az Avilő Együttesnek egy koncertjét inkább. Egy rövid kis oldó igen, és utána a Kislány a Pokolban című 18 órától láthatják. Minden részletet a Kozán István Kamara Színház honlapján tudnak megtalálni. Vagy a zsidószínház.hu-n. És másnap pedig a Rumbakban is lesz fellépés. Még annyit hozzátennék, hogy maga a darab hasonlóképpen, mint ugye az Auschwitz naplóban, ugye a Kislány-Pokolban, ugye ott egy kislányt láthat a közönség, egy 15 évesen megélt szituációt, tragédiát, hogy kerül a ma 95 éves túlélő néni Sárdi Marika ugye a haláltáborokba, ebbe a borzalomba, és igazából a darabnak az a célja, vagy a lényege, hogy egy emberként mutatja be a 6 milliónak a tragédiáját. Mind a két esetben, igen. És mind a két esetben, igen. Hát ezekhez az eladásokhoz csak jókat tudok nektek kívánni. Legyen minél több néző, és találkozunk legközelebb, és úgyis tudunk majd akkor is miről beszélgetni. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Mi is köszönjük. És a nézőknek pedig azt mondom, hogy ennyi volt már a Pirkadat. Holnap reggelből a Herr Péter fogja önöket köszönteni. Velem legközelebb pénteken találkozhatnak a Pilpulban. Addig is a legjobbakat.